Ma megint megyünk. Idziemy Poznań. Szalunk. A szabályosokat mindig meg kell nézni. Na hát megérkeztünk Lengyelországba. A utazó vlog következő napja ezzel fogom kezdeni, hogy aerobikozom. Eljöttünk Poznanba, és mivel vízkereszt van, meg szerettünk volna fürödni. Előtt éppen ott van. Próbálja feltörni a jeget, de nem tudjuk mivel. Most különben 4 napot teszünk itt. Ajaj.